akinek a nevét felolvasom, ide jön hozzám. A fejére teszem az iskolai tesztek süveget, és a süvegbe osztja őt egy házba. Gryffindor! Jó napot mindenkinek! Kezdjük az első repülésórát. Lépjetek a seprűtökhöz és álljatok mellé. Gyerünk, 1-2. Jobb kezed a seprű fölé tartod, és fel! DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that line. DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Dollar DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that line. DJ turn it, DJ turn it, DJ turn it, DJ turn it. Mint tudjuk, az egyik legalapvetőbb bűváj a levitáció. Vagyis az a tevékenység, mikor röptetünk egy tárgyat. Használjátok a szép csonkoló mozdulatot, amit tanultunk. És hus, és patsz. Most együtt. Hus, és patsz.